Van 3 dolog, ami könnyebbé és feledhetetlenné teszi az életet, ezek pedig a szép helyek, a motorok és a borospincék. Szép helyekből van rengeteg országunkban, bármerre is tekintünk, mindenfelé láthatunk valami érdekességet. A borospincék is ilyenek, sokféle gazdag és ízletes nedűt rejtenek ezek a földbe vagy hegyoldalba vájt üregek. Egy jó hosszú motorozás pedig olyan, mint az előző 2 kombinációja, tisztítja az elmét, jókedvel és boldogsággal tölt fel, annak ellenére, hogy közben kiüríti a tankot. Egy jó koktél receptje 80 főre mindig aranyat ér, vegyünk 35 motort, 2 borvidéket, 10 borospincét, ezeket felfűzzük egy 400 km-es távra, és hozzáteszünk 11 feladatot, mindezt 3 napig érleljük, és kész is van a motoros borokútja ralli, a kóstolót pedig tegyük 2016 nyarának legelső hétvégéjére. – 16 éve motorozom, és talán ha előtte 2-szer vezettem robogót, akkor sokat mondok. Ez a 3. alkalom. Kellemes csalódás volt a maga nemében. Hát valamikor motoroztam, de az már nagyon régen volt, nincs időm sajnos mostanában ilyesmire. A tájjal nem tudunk betelni, a társaság fantasztikus. Igen. Ez az első ilyen közös motoros hétvégénk. Gondoltam, hogy motorozok egy jót az öcsémmel, és így elindultunk így a versenyen. Én a magam részéről így inkább a történetekre voltam kíváncsi, hogy mi a családi háttere, milyen családi vállalkozások, hogy alakultak ki. Engem a motorozás vonzott, kikapcsolás, a barátok, baráti kör. Megsugom, én rámentem a kóborlók kupájára, úgyhogy én mindent elrontottam, amit lehet. Azért volt egy-két trükkös feladata, amit nehezebb volt azért teljesíteni. Hát hivatalosan Jucus, a Magyar Borokútja Rallynak a szervezője, ő varta ránk ezt a tetoválást. Én nem tudom, mi volt az én GPS-emmel, de annyiszor elvitt olyan helyekre, hogy így álltunk, és így... Na ne! Eger fantasztikus volt, csodálatosan verőfényes napsütés, a főtér csak rólunk szólt, csak nekünk. Luxus tengeralattjáróból zümmögő darázs, olajos motorkerékpárból pedig Dolce Vita életérzés lett a Vespa 70 évvel ezelőtti megalapítása óta. Erre az alkalomra egy jubileumi modell dobtak a piacra, amiből csupán pár ezer darab készül. Ezekkel a darazsakkal robognak végig a résztvevők a Mátrai és az Egri borvidék útjain az első motoros borokútja rallin. Az apropóját az adta, hogy idén 70 éves a Vespa, április 23-án ünnepelte a márka a 70. születésnapját, és már tavaly elkezdtünk a szervezőkkel beszélgetni erről, és olyan jól összevágott, hogy 70 éves Vespa, Toszkánából származik a Vespa, szintén egy neves borvidék Olaszországban, és valahogy így összeállt a kép. 2 keréken a borvidéken, ez is lehetne a mottója a Magyar Borokútja első motoros versenyének, megmérettetésnek, és én örülök annak, hogy segíthetem azáltal is, hogy a védnökséget vállaltam, hiszen nemes célt, jótékonysági célt fogalmaztak meg a résztvevők, és egyúttal a magyar borvidékekre is eljutnak, felhívják a figyelmet arra, hogy milyen értékei vannak a vidéki Magyarországnak, és a kultúrát, borfogyasztást is népszerűsítik. Ezek fontos és jó dolgok, és szerintem érdemesek a támogatásra. Aktív résztvevői vagyunk az Autós Nagy Koalíció napi életének, amin belül 2 éve már van motoros tagozat is, motoros nagy koalíció is. Ebből is látszik, hogy rendkívül sok motoros barátunkkal együtt tudunk dolgozni és gondolkozni. Az ő kérésükre szerveztük ezt az eseményt, hiszen az Autós Borokútja Rallyt már 20 éven keresztül sikerült ennek a társaságnak megrendeznie, balesetmentesen és nagyon jó hangulatban, ezért mertünk rá vállalkozni, hogy most egy motoros rendezvényt is készítsünk és szervezzünk. Csak módjával, és a legjobb borokat szeretem. Különösen a friss gyümölcsös borok szezonja van most, és a borkiválóságok egy jó eligazodást nyújtanak mindenkinek. Vörös és fehér borok, rozéborok egyáltalán egy válogatás keretébe mérettetnek meg. Egy nemzeti borválogatott áll fel, és én jó kóstolást kívánok mindenkinek. Indítod a vasat, és akkor dr. Fazekas Sándor miniszter urat megkérjük, hogy rajtoltassa el Tündit, aki szépen kontrolláltan kezd el végig haladni, picit gyors, de nem akarok én beleszólni ebben, nehogy nyomás alá helyezem. Jó!
elég sok feladat elé állítottuk a versenyzőinket, ugye több csoportra lehet ezeket a feladatokat osztani. Az egyik az ugye a biztonságos közlekedéshez kapcsolódik. Arra próbáltuk felhívni a figyelmet ezzel, hogy minden járművezetőnek tudatában kell lennie, és ismeretében kell lennie a gépnek a képességeivel, amivel éppen részt vesz a közúti közlekedésbe. Ebből kifolyólag voltak olyan feladatok, amik kizárólag csak a közlekedés biztonságra koncentráltak. Mindemellett természetesen a borvidékekkel kapcsolatosan is voltak feladatok. Ezzel azt szerettük volna lemérni, hogy mik azok az ismeretanyagok, amik megmaradtak és rögzültek a verseny résztvevői között, és természetesen a vicces ügyességi játékok sem maradtak el. Ezek hagyományosan részei a most már elmondhatom, hogy a motoros borokútja rallynak is, de az autós borokútja rallynak is mindig. Hiánytalanul minden kérdésre meg tudtam adni a megfelelő választ. Lehet, hogy nem fognak egyetérteni majd a kiértékelők a megfelelő válasz valóságtartalmával. Jó lesz. Rettentő sok büntető pontot összeszedtünk a második feladatnál, de utána szerencsére sikerült észbe kapni és egy kicsit felzárkózni. Aztán kíváncsian várjuk, hogy a tegnapi 11. helyről vajon be sikerült-e kerülni az első ötbe, mert ez volt a cél ezzel kapcsolatban. A Mátra déli lejtőinek ölelésében fekszik Gyöngyöspata, ahol már a 12. században is állt a Kisboldogasszony templom, ami a település legfőbb látványossága. A szent épület árnyékában áll a 18. században emelt kétnyílású barokk kőhíd, mellette pedig a Nandi Magdi borászat, ami finom boraival fogadja az indulókat, amiket most még csak nézegetni lehet a motorosoknak. A Mátra dombjainak fekvése kimondottan kedvező a mezőgazdasági kultúrák, főleg a szőlő- és gyümölcstermesztés számára, így van ez a szomszédtelepülésen is. Ja, itt van. És látod, hogy a arra felé csak olyan, itt már. Ma házi finomságokkal készültünk, nagymamáim pogácsát, illetve házi rétest készítettek a vendégeknek, illetve házi bodzaszörpe a bor helyett. A mátrai borvidéken vagyunk, úgyhogy túlnyomó részt fehérborokkal dolgozunk mi is, de elég széles, hál' Istennek a szortimentünk, úgyhogy a könnyű illatos írsai olivértől elkezdve az olasz rizlingen át, merló, a vörösekből mindent tudunk mutatni nekik. Ugye Gyöngyös-Tarjánban vagyunk, a Mátra szívében. Gyöngyös-Tarján az egyik legnagyobb bortermelő falu itt a Mátrában, és ahogy jöttek be a versenyzők a gyönyörű bekötő úton, bizonyára észrevették, hogy itt található a bekötő úttal szembe pont a Kopaszhegy, aminek a legendája szerint ez a hegy azért Kopaszhegy, mert régen élt itt egy óriás, aki sanyargatta itt a szegény falusiakat, és hogyha nem adtak neki megfelelő élelmet, akkor mindig elvett egy fiatal lányt. Úgyhogy a falusiak kiásták egyszer csak ezt a hegyet, az óriás beleesett, és mivel kopasz volt az óriás, ezért a mai napig a kopasz feje, teteje látszik ki az óriásnak. Most készülök a feladatra, hogy megnéztem először, hogy többiek hogy csinálják a feladatot, hogy tájékozódjak, és akkor most nekiállok én is megpróbálni megoldani a feladatot. Elesett a csinyát-bűnyát? Először megfigyeljük, hogy többiek miben hibáznak, és akkor megpróbáljuk a hibákat kijavítani. Fog menni? Hát reméljük, hogy most itt nézem, hogy nagyobb körbe kell menni, hát látom itt, hogy...
Hazánk 22 borvidéke közül a második legnagyobb területtel rendelkezik a mátrai történelmi borvidék. Magyarország legmagasabb hegységének déli lejtőjén ősi hagyományai vannak a borászatnak. Ezt fémjelzi, hogy Abasáron 1000 éves pincébe is ellátogathatunk. A pálinkás pincészetben nem csupán a finom minőségi borokat találjuk, hanem hazánkban egyedülálló módon egy falra festett M-betűt is. Így a Mária út zarándokai is felfrissíthetik magukat a hűvös 3 szintes pincében. A versenyzők a település egy másik pincészetét is meglátogatják, ahol kapásból 3 feladattal is készültek a szervezők. Jelenleg ugye egy kis játékkal fogadjuk a versenyzőket, ugye fényképeket kell készíteni, a pince különböző zugaiban rejtettünk el olyan kis feladatokat, amiket le kell fotózniuk, illetve egy lopózási verseny van, ahol 2 kancsót kell megtölteni időre a versenyzőknek, illetve hát a versenyzőket fogadjuk finom borokkal, melyeket ugye majd csak az este folyamán fognak tudni megkóstolni, hiszen ugye mindenki motorral van és vezet. 1021 óta foglalkoznak itt szőlőtermesztéssel, tehát az egyik legrégebbi hagyományokkal rendelkező település. Van nekünk egy csodálatos hegyünk, egy sárhegy, aminek a déli-délkeleti lejtőit birtokoljuk, így nagyon jó vízháztartással, nagyon jó mélyrétegű talajadottsággal, egy különleges andezit tufás, andezitos altalajjal. Az abasári olasz rizling mint egy különlegesség, ezzel a heggyel összeforrott az olasz rizling mint fajta, különös ízvilágot, egyedi ízvilágot tudunk itt biztosítani ennek a fajtának. A borvidék központja Gyöngyös is belekerült az úti célok közé, így a darazsak zümmögése errefelé is a figyelem középpontjába kerül. A város centrumjában ritkán látni ennyi motort szépen felsorakozva. Köszöntöm az első motoros Borokútja Rally minden résztvevőjét, pilótákat, utasokat, mindenki, aki ezen az első ilyen rendezvényen részt vesz. Gyöngyös sokatszor házigazdája hasonló rendezvénynek, csak akkor nem 2 keréken, hanem 4 kerékkel érkeztek a versenyzők. Tehát a Mátra alja természeti szépségekbe, borokba, nagyon komoly pincészetekbe azt gondolom, hogy nevezetes, érdemes végigmenni. Vannak épített örökségeink, Patai vár, Kislánai vár, Siroki vár. Aztán itt van a Mátra. Itt van a Mátra, Magyarország legmagasabb hegység, legnagyobb erdősége, legmagasabb hegycsúcsa. Téli sportoknak a Fellegvára, Szent István, Kékestető. Olyan élményekkel teli 4 évszakos lehetőség van a Mátrában, amiért érdemes visszajönni. Gyöngyös főterét csak is egyféleképpen lehet elhagyni. A közös motorozás a nap fénypontja, amikor több tucat motor hangos dudálása tölti be a város utcáit. A motortankja kiszárad, a motoros megéhezik, mindkettőnek kell a tankolás. Előbbinek a benzin, utóbbinak a finom étel. A borkóstoló egyenlőre még várat magára, a következő célpont Gyöngyös központjában a Borpalota udvara. Itt felújított látványpincékben tehetnek csodálatos időutazást a borok világába érkezők. A közel 1 kilométer hosszú, körbejárható pincerendszerben sétálva ismerhetik meg a látogatók a borászat 110 éves történetét. 1906-ban, amikor a pincét építették, akkor a nagy fahordók voltak a bortechnológia. Akkor ilyen nagy hordókba erjesztették, kérlelték a borokat és tárolták, és utána innen történt az értékesítés. 1946-ban államosították a pincét, és 1963-ban az akkori kornak megfelelően a szocializmusban a mennyiségi bor készítésre építették át a pincét, a boltíves pincébe építettek be 2 betonfalat és betontartályokat alakítottak ki. Egy-egy ilyen tartályt üvegcsempével bélelték, az alja, az oldalfal és a teteje is üvegcsempével volt burkolva, és akár 3-4-500 hektoliter bort is tároltak egy-egy ilyen terembe. 2001-ben a pincészetünk áttért teljesen a reduktív technológiára.
Ebéd után a jól lakott versenyzőknek a borászat mázsálójára állva kell megsatszolniuk a motoruk súlyát, felszereléssel, utassal együtt. Aki a legkisebb eltérésre találja el a súlyt, az kapja a legkevesebb hibapontot. A Mátra szerpentines kanyargós útjai nem kimondottan a robogóknak kedvez, ennek ellenére könnyedén falják az emelkedőket. Pihenőre csupán a pilóták kíváncsisága miatt kerül sor, egy-két szép kilátásnál muszáj megállni, a csodás panoráma megér pár percet, valamint néhány képkockát. A motorosok útvonala ezúttal nem érinti, de érdekességként elmondom, hogy nem csupán Magyarország legmagasabb pontját, Kékestetőt találjuk a Mátrában, hanem hazánk legmagasabban fekvő települését, Mátra-Szent Imrét is. A házak alatt húzódó vadregényes völgy aljába bukkanunk a Csörgő-patak szinte érintetlen erdőrezervátumba húzódó Szurdok völgyére. Csodálatos panorámájú bércek, mesés erdőrengetegek, romantikus szurdokok csábítják a hegységbe a felfedezőket, ilyen például az Ilona völgy is, ahol országunk legmagasabb természetes zuhataga kápráztatja el a látogatót. Hazánk második legmagasabb pontja Galyatető, itt már régóta turista komplexum működik. A patinás hotelteraszán végre megkóstolhatók a borok, amiket eddig csupán nézegetni lehetett. Én teljesen jól megvoltam azzal, hogy nem lehetett inni, mert sokkal nagyobb élvezet volt az, hogy itt a Szerpentinen motorozgattunk. Hát, hogyha a saját szavaimmal szeretnék élni, akkor azt mondanám, hogy ez az igazi kis állatkínzás kategória. Úgyhogy napközben nagyon szívesen, főképpen amikor ilyen meleg volt, akkor nagyon szívesen elfogyasztottam volna egy pohár fehérbort, de hát értelemszerű, hogy a kettőt nem keverjük, viszont itt este folyamán azért be lehet pótolni minden ilyen irányú törekvést is. Nagyon finom, nagyon jó borok vannak. Akik ismerkednek a borral, azoknak én ajánlom elsősorban a Heves megyei borokat, mind a mátrai, mind pedig az egri borvidéket, hiszen könnyed, lágy borokat találnak itt. Nehéz volt kibírni, de tudtuk, hogy a nap végén megkóstolhatjuk az összeset. Igyatok ti is rozéfröccset, az jó, mert abból lehet egy kicsit többet is inni. Volt egyfajta ellenérzés, ugye, hogy elmegyünk a pincébe, és nem tudunk kóstolni. Tehát ez egy olyan ilyen furcsa történet, hogy ugye ott vagyunk, látjuk, megcsináljuk a feladatokat, végigvisszük, és este kóstolunk. De egyébként teljesen jó az, hogy ilyen egyszerű feladatokkal, de mégis játékosan végig tudjuk látogatni a pincét, megismerjük a borászokat, megismerjük a szőlőültetvényeket, a boraikat, és nyilván este pedig végig kóstolhatjuk őket. Mindenkit biztatok arra, hogy ha vezet, akkor ne igyon, és azt hiszem, hogy ezt elég jól abszolváltam a minden versenyző, magam is. A második nap sorbanállással kezdődik, mielőtt elrajtolnának a motorosok, kezdésként mindenki megfújja a szondát, majd az első feladat következik, sztenderre állított motorral kell mihamarabb elindulni.
Előző nap felkapaszkodtunk a Mátra déli oldalán 964 méteres magasságba, most a hegység északi felén kanyargós szerpentinen suhanunk lefelé. A zümmögő motorok között egy piros Trabant kabrió tűnik fel. Elkapott a Veszpalás, szokták volt mondani a dealer szervezetnél. Én a saját kétütemű, 22 éve megvásárolt, egyébként 33 éves kabrió Trabantommal, ami gyári kabrió Trabant, azzal teljesítettem a távot. Meg kell, hogy mondjam, hogy a Veszpák sokkal agilisebbek voltak az emelkedőkön, mint a Trabant. A motoros túraútvonal nem más felé vezet, mint Eger városába, az egri borvidék fővárosába. Hazánk egyik legszebb sziklavára a 294 méter magas Riolitufa hegytetőn épült Siroki-vár árnyékában. Egy fotóvadászat erejéig pihennek a gépek, míg egyesek keresik a zsákmányt, addig a többiek az árnyékban sziasztáznak. A templomtól felpillantva a Mátra legjelentősebb vára mellett láthatunk két kúpot, ezek a barátsziklák, amik kialakulása az egykori vulkanizmus eredményei, nevüket pedig alakjukról kapták. A Barát és Apáca szikláktól érdemes pár percet sétálni a közeli Törökasztalig. A lapos szikla pereméről remek rálátás nyílik Sirokházaira, a hegytetőn őrködő várra, a Barát és Apáca sziklákra, valamint a Bükk és a Mátra erdővel borított hegységére. Barát felől a településre bevezető útról szépen látni a Bükk-fennsík déli peremét, valamint a Nagy-Eget hegyet, aminek déli oldalán szőlőültetvények sokasága kúszik a tető felé. A Nagy-Eget-hegy ilyes formán Eger ikonikus jelképeként értelmezhető, ahogy az ember a 25-ös úton Kerecsent felől érkezik a város irányába, hogy a város felett megjelenik a hegynek a képe, ez minden szempontból a város, a borrégió, a borvidéknek a jelképe. A híres történelmi borvidéken csaknem 1000 éve foglalkozik a lakosság szőlő- és bortermesztéssel. A Bükk-alja felszínalkotó körzete a Riolitufa, amely a Kárpát-medence vulkanizmusának főidőszakában 12-15 millió éve rakódott le 4-500 méteres vastagságban. Ez a jól faragható körzet adja a boros pincék alapját, ami ideális a bor tárolására. Ahol mi most vagyunk, ez az egri borvidékre jellemző, hagyományos, vulkanikus eredetű kőzetbe, Riolitufába vájt tradicionális pince. Ezt elődeink kézzel vágták, nyilván az utóbbi évszázadban volt lehetőség, hogy ez gépesítve legyen és gépi vágással legyen kialakítva, vájva a pincejárat, ami a falfelületeken látszódik, az ennek a természetes nyoma. 2015-ös Párizsi nemzetközi francia borversenyen aranyérmet szerzett, emellett több világversenyen nagy aranyat, de ugyanígy a egri érsekbora lett, Semmelweis Tudományegyetem lett előző évben. Ennek a bornak a címkéje lett felnagyítva, és ebből egy puzzle-t készítettünk feladatként, fejtődőként a versenyzők részére. Ebben nem történik borkészítés. Tehát gyakorlatilag ez arról szól, hogy abban a pincébe, amelyikben elkészült a bor, ebből szeretnénk bemutatni egy olyan körülmények között azt a bort, ami egy vendéglátáshoz javasul, de emellett itt megtalálhatók a borkészítés és a szőlőfeldolgozás egyes kellékei, amit itt külön meg lehet nézni, egy prést, egy bogyózó, de tulajdonképpen ez igazából, ez már a vendéglátás szolgálja, tehát a bort mutatjuk meg, nem is a pince a látvány, hanem a késztermék igazán ebben.
Ez a Vespa, amin ülök, ez robogónak tűnik, ellenben egy 300 köbcent és elég komoly teljesítménnyel rendelkező motorkerékpár. 125-ös és 300 köbcentis motorokkal jöttünk a Vespa támogatásával. A verseny résztvevői sok tucat ilyen motort próbálhattak ki. Abszolút nem okozott gondot ezeknek a kétkerekűeknek ide fölkapaszkodni a Mátra tetejére. Mi történt veletek? Kifogytunk. Csak nem elfogyott a benzin. De fölfelé az emelkedőn egyszer csak elfogyott az erő, és valószínűleg a benzin kevés. Mi lesz most? Szervizautó. Tanító jellegű is ez az út azért. Nekem otthon az enyémbe valóban nem fogy ki, mert ott az, ha kivilágít a lámpa, akkor az még fél tank van benne. És akkor, hát az rosszul mér az enyém otthon. És gondoltam, ez is olyan, hogy hát ez is pontatlan. Hát nem, ez pontos volt. Ez kivilágított a lámpa, 40 kilométer, kész, kifogytunk. Hobbiként kezdtem el ezt az egész történetet csinálni 2010-ben. Nyilván az ember akkor úgy indul, hogy 1-2 hektár, egy pispince, egy kis saját bor, aztán lett belőle 10 hektár, egy komplett ilyen borkultúra központ, egy óriási vállalkozássá nőtte ki magát. Elmondhatunk azt, hogy éld újra Tokajt. Tehát Tokajnak a brandjét vissza kell helyezni oda, ahol egyébként a helye lenne, és ahol régen is volt a világban. Nem készítünk bort minden évjáratban, nem a mennyiség, hanem a minőség a cél. Tradíciókra építve a legmodernebb borászati technológiát házasítjuk, és ebből próbáljuk az évjárat eszenciát mind szárazba, mind édesbe, palacba foglalni. 3 nagy mádi medence van tulajdonképpen, amely a borvidék 1/5-ét foglalja magába. Az zeolitnak itt a legmagasabb aránya a talajban, és emellett több mint 20 féle kőzetet különböztethetünk meg. És az zeolit az azért kulcstétel, mert ezt tudja a szőlő a legkönnyebben felvenni. Akarva akaratlanul nagyon ásványos lesz a szőlőtermés, és ez a borba is visszatükröződik. Így mondhatni, hogy ez egyik legkülönlegesebb régiója a tokaji borvidéknek, és ezt a különlegességet alapul használva próbáljuk borainkat elkészíteni. Gyöngyösen is és Egerben is volt motoros felvonulás. Már én nem vagyok az a dudálós, de nagyon szívesen integettem minden járókelőnek, még annak, aki oda se figyelt, de szuper jó, és szerintem ez egy tök nagy élmény minden motorosnak, hogy rendőri felvezetéssel, piroson át, jobbra-balra. Nagyon klassz. Hogyha önök motorosok, és szeretik a borokat, a jó borokat, akkor nagyon jó helyre jöttek az egri borvidékre és Egerbe, hiszen számos kiváló borászunk, számos kiváló borunk van. Ennek bizonyítékát adja az is, hogy nem olyan régen a borok olimpiáján, Bordeauxban az egri borvidék borászai tértek haza a legtöbb rekordmennyiségű aranyéremmel, és a borvidékek között az egri borvidék szerepelt a legjobban. Én még egyszer köszöntöm Önöket Egerben, a város polgárai nevében. Köszönöm szépen, hogy Egert, Eger nevezetességeit és az egri borokat választották, és hát sok sikert kívánok ennek a nagyon kiváló kezdeményezésnek, hiszen ez az első alkalom, hogy megrendezésre került a Motoros Borok Útja Rali, ennek a nagy testvére, hogy így fogalmazzak, az már pedig több mint 20 éves múltra tekint vissza, amikor ugye 2 kerékkel többen vágnak neki a borvidékeknek. Nagyon élvezték a motorosok, és azt gondolom, hogy a városlakók is, illetve azok a turisták, akik éppen akkor ott voltak, hiszen kivétel nélkül végig mindenki integetett nekünk, fényképeket csináltak rólunk, mosolyogtak az emberek, tehát látszott rajtuk, hogy tetszik nekik ez az egész dolog, és azért ennyi motor egy tömegben, nagyon komoly rendőri felvezetéssel, zárással, az eleve impozáns jelenség. Nekem azt tetszett a legjobban, hogy egy nem összeszokott csapat, de hogy az egyforma kis motorokkal jól volt szervezve, jól mozogtak együtt, vigyáztak egymásra, és élvezték egyrészt a jó időt, a kanyarokat, a Veszpát és a látnivalókat is, esténként ugye a borokat. És hát valakinek nyerni is kell majd, úgyhogy bízunk benne, hogy a legjobb nyer ma este. Nem soká megtudjuk. És akkor elkezdenénk talán azt a részét az estének, amire bízom benne,
benne, hogy nagy izgalommal vártok. Sajnos ellezserkedtem. Tehát egy jó pár feladatot. Ilyen erős középmezőny, besatszoljuk magunkat. Nem csupán a várva várt eredményhirdetés ide érkezett el, hanem filmünk vége is közeleg, így egy sokat hangoztatott jelmondattal búcsúzunk. Aki reggel elindul, az este egészségben érjen haza. Nincs még egy ilyen rendezvény, ahol egy motoros élménytúra keretében ismerhetnénk meg hazánk csodálatos tájait, finom borait. A vidám játékok, kalandok és élmények sokasága között a sofőrök sosem isznak, hiszen mindenki számára a biztonságos célba érkezés a legfontosabb.